Warrior, and welcome to NetworkMarketingPro.com. I'm excited because today I'm going to start a 5-part, 5-day training series on how you can change your life in 90 days. I've learned over the course of 24 years in network marketing one very important lesson, maybe the most valuable lesson I ever learned. 90 days can change your life. 90 days can turn everything around. One focused 90-day burst, energy that's well thought through, well planned, and well executed can take you from invisible to average, from average to extraordinary, from extraordinary to over the course of one 90-day period of time. I have coached and trained hundreds of people to change their life over the course of these 24 years, personally, one-on-one. And over the course of these 5 videos, over the next 5 days, I'm going to coach you on the fundamentals of what you need to do in order to be able to put together a 90-day plan that can change your life. It happened for me twice in my career. The first was in 1992. I was struggling in marketing. I was not achieving my goals. And I put together a 90-day game plan September of 1992. And October, November, December, I worked like my life hung in the balance over the course of those 3 months. And over the next 12 months, I went from being nobody in network marketing to having a 1099 of $980,000 in that year, all from that 90-day burst of energy. It made me scratch my head and wonder why I didn't condense my efforts into a 90-day burst earlier than that, because up until that point I've been working reasonably hard and plodding along. What I've learned is slow and steady doesn't win the race. You need a burst of energy, and then you can maintain it, and then another burst of energy, and then you can maintain it. The burst of energy is a 90-day burst. People constantly overestimate what they can do in a week or a month. And they underestimate what they can get accomplished in 90 days if it's thought out. It happened to me again in 2005. I had some challenges financially. I'd invested all of my money into a business a non-MLM business that did not succeed. So I found myself in a tough situation. And in June of 2005, I launched another 90-day game plan, another 90-day burst. And over the course of just the first 90 days, I made $83,000 in commissions. Over the course of the next 6 years, I made $7 million in commissions. Almost every penny of it can be pointed directly back to what I accomplished in that first 90 days. I've trained, like I told you, I've trained other people. One example is a guy by the name of Art Napolitano. Art is the top income earner in a major network marketing company today. But when I first met Art, Art didn't have any success. He didn't have any money. And he came to Chicago, drove from Boston to Chicago, met with a friend of mine and myself. And he said, "Tell me what I got to do. I'll do whatever's necessary." And we said, "You know, the only thing between you and becoming a millionaire is putting 1,000 people in a room 90 days from now." And he said, "Really? Because if that's the ticket to be, freedom, I'll do it. Tell me what I got to do." So we spent a couple hours laying out a game plan, very specifically. And he didn't have 1,000 people 90 days later, but he had about 600-700. And today, he makes approximately $5 million a year in commissions. $5 million. From nothing. And I would tell you, if you talk to him, if you pointed back to what created his future, it was that season, that little, and he's done other 90-day game plans since then. I have so many friends that have gone on to make $100,000 a year, $500,000 a year, $1 million a year, or more, all pointed back to the 90-day game plan. So what I want you to do, just to understand in this first video, is that what I'm going to share with you is real. It's possible. You can do it.
and I'm going to show you how to do it step by step. I'm going to give you all the major components, and your life can change. You don't have to crawl through network marketing. You don't have to struggle. You can change your life. You can, if you're frustrated with yourself, we can give you some direction, okay? So that's our first video. Just a little introduction, a little taste. Tomorrow, we're going to start getting into the specifics, and for the next 4 days. So well, hey everybody, this is Eric Worre, and welcome back to NetworkMarketingPro.com. This is part 2 of our 5-part video series on your 90-day game plan, how you can change your life in 90 days. One of the first things that you need to do as you start with this process is you've got to create some specific goals. In other words, why are you going to do what you're about to do? Because you're going to need to sacrifice. We're going to talk about that sacrifice tomorrow and the next day and the next day. We're going to need to sacrifice over the course of these 90 days. But what are you doing this for? What is your end game? Some examples. You might want to do a 90-day game plan. Maybe you haven't gone to the rank you want to get to, or maybe you've been stuck at a rank too long, you want to break through. But sometimes maybe there's a convention coming up and you swore you're not going to go to that convention unless you're walking across the stage. You know what I'm saying? You should go anyway, but you know what I'm saying? A rank advancement goal can be a powerful goal. 2, can be a team goal. Maybe you want to grow your team by 100 people or 500 people or 1,000 people or 10 people or whatever. You want to grow your team. You want to see your team rank advance. Maybe you can combine those two. How many people on your team could you get to the next rank? So it could be a team goal. 3, it could be cash. You just might need to make something happen. When I started in 2005, June of 2005, I needed money like oxygen. I had to make something happen. So when I put together my 90-day game plan, yes, rank advancement was important. Yes, team was important. But I had to get some cash coming in the door. So you can combine these, cash with rank advancement plus your team, get your team making more money, get your team rank advancing. But you need to write all these things down. Maybe it's a prestige goal. Maybe you just want to be somebody. When I first did it in 1992, my first real 90-day game plan, I wanted to be somebody. I wanted people to know me. I wanted to become known in network marketing. I wanted to have success, because prestige isn't just for you. It's for the team. Because if you have prestige, the team has more confidence to go out there and do what needs to be done. They could proudly say, I'm on this person's team. I'm on that person's team. So it helps with their recruiting. It helps with all of their efforts. These are just some ideas. But what you need to do is you need to write down, what are your goals? If you could accomplish anything over the course of a 90-day period of time, within reason, what would those goals be? In 90 days, what would those goals be? It might be a personal recruiting goal. It might be a rank advancement goal. It might be a team goal. It might be money, financial goal. It might be prestige. It might be a lot of different things. I don't know what it is for you. But combination maybe of all of these things. But I want you, before I give you, over the course of the next 3 days, the 3 major steps to the 90-day game plan, I want you to take a minute and write this down. Write your goals down. Get them clear in your mind. What would it mean to you if you accomplished that goal? What would it mean to you if you weren't crawling in MLM any longer? What would it mean to you if your team was proud of you? What would it mean to you if you had more cash flow coming into your home? What would it mean to you to get to that next rank or to sponsor 20 people? What would it mean to you if you make that happen? Okay? So write that down, and we're going to start the 1, 2, 3 tomorrow. Until then, ladies and gentlemen, my wish for you is that you decide to become a network marketing professional. You decide to go pro, because it is a stone cold fact that we have a better way. Now let's go tell the world.
that is episode number 2. I'll see you tomorrow with episode number 3. Take care. Bye-bye. Sziasztok, jó reggelt kívánok mindenkinek! Roli Pauzics vagyok. A videó szerintem be fog jönni hamarosan. Mi minden reggelten fél 9-kor beülünk a webkonferenciába, és az a célunk, hogy valami újat tanuljunk, hogy új információkat kapjunk, hogy motivációt kapjunk, és úgy beszéltük még, hogy azután indulunk dolgozni teljes erővel, úgyhogy ne felejtsük el azt a részt a megbeszélésnek. Remélem, hogy sikeres hétvége volt nektek mindannyiaknak, nekünk nagyon sikeres hétvégünk volt. Még nem tudom a Romániában hányan voltak, de itten Szerbiában 300 széket raktunk be, alig volt szabad, még nem tudom, hogy 10 szék volt-e szabad, vagy nem, de inkább nem. És az egész szállodában összeszedtük az összes székét, ami volt, és nagyon-nagyon jó volt. Köszönöm szépen, szóval 65-en voltak Romániában. Szóval szuper, nagyon, nagyon sikeres hétvégünk volt akkor, és köszönöm szépen még egyszer a magyar csapatnak, aki eljött belesegíteni, hogy az itteni munkatársak lássák és hallják azokat, akik legsikeresebbek Magyarországon. Igen. Jó. Hát én Romániában május 9-én leszek, hogyha jól emlékszem mostan, mert nincs nálam mostan ez a program, amit megcsináltam, de május 9 ez Románia, és mondja, hogy sokan nem jöttek azért, mert akarnak jönni, amikor én jövök. Jó, hát figyeljetek, ezt nem kellene csinálni, a havi szemináriumokat kellene havonta csinálni, és eljönni mindig, de jó, figyeljetek, akkor majd komoly munka vár rám, amikor eljövök, és igyekszem akkor minél jobban elvégezni. Szóval az van, hogy nagyon-nagyon-nagyon, hogy nem tudom bemondani rá, de nem tudjuk titkolni se, hogy nem mondjuk előre be. Nem szabad, meg kell tanítani az embereket, hogy helyesen gondolkozzanak. Meg kell tanítani az embereket, hogy helyesen gondolkozzanak, mert másképp leállítsák a saját üzletüket minden hülyeség miatt. Szóval az a lényeg, hogy itt nagyon-nagyon jó volt, nagyon volt a légkör, a magyar csapat segített a zenével, a videókkal, megmutatva egy kicsit a szerveknek, hogy lehet ezt megszervezni, mert tulajdonképpen én az alapokat leraktam a Szerbiába és még Magyarországon, de a magyarok továbbfejlesztették, a szervek pedig visszafelé döntek, és nem építették tovább fel ezeket a technikai dolgokat, úgyhogy nagyon-nagyon jó volt, és teljesen más volt, mint eddig, és figyeljetek azt, hogy jó, 20-valahányan voltak, 24-en, ha jól tudom, a Magyarországról, de akkor azt jelenti, hogy 270-en körülbelül voltak nélkülük Szerbiában, ez egy jó létszám. Most például nem jöttek a Boszniából, nem jöttek Macedóniából mostan, mert nekik is volt szeminárium múlt héten, és jövő hónapban fognak ők is jönni, de szerintem jövő hónapban biztosan több mint 300-an leszünk, és nem is tudom, hogy hogyan férünk be az előadó terembe, mert megint ebbe a szállodába rendeltük be a termet. De nagyon jó, figyeljetek, sokat tanulnak, hallottam az embereket, hogy sokan hoztak döntést, sokan húzták alá a vonalat, és mondták, elég volt mostan, és ki kell használni ezeket a dolgokat. Figyeljetek, ki kell használni ezeket a dolgokat. A magyarországi szemináriumot is teljes erővel kell már kezdeni eladni, teljes erővel, nem kell várni az utolsó hetet, mert múltkor beláttuk, hogy csak várják a magyarok az utolsó hetet, és azért, mivel a húsvét volt az előző héten, akkor az emberek még nem indultak be, úgyhogy múltkor nem sikerült elérni azt a célt, hogy 400 embert hozzunk
a magyarországi országos szemináriumra, és közben én azt gondolom, hogy tudnánk. Én azt gondolom, hogy megvan az anyag, megvan a csoport, csak nem szabad hagyni, hogy utolsó héten az emberek szervezzék a szemináriumot teljes erővel, hanem folyamatosan mindegy eszköz. Minden nap, amikor tárgyalsz valakivel, próbáld behozni és eladni neki a szemináriumi jegyet is, mert ott fog kapni nagyobb képet, és ott fogja lehet, hogy meghozni a döntést, és másképp nem hozta volna még a döntést, hogy ez a cég mellett áll a jövőbe. Még értem a magyar csapat, én fordítottam a magyar előadókat, és azelőtt úgyis nem is hallották, hogy mit beszéltek nagyon, mert egy kicsit késtünk, mert később jöttek ők is, és kellett még ebédeltetni őket, és akkor menjünk tovább. De akkor az utolsó előadást nem hallották, és én megígértem, hogy is elmondok pár dolgot, amiről én beszéltem mostan szombaton ennek a csoportnak. Szóval a lényeg az, hogy az emberek el kell, hogy fogadják magukba, hogy ők meg tudják csinálni ezt az üzletet. Szóval egyszerűen attól, hogy saját magadnak eladtad-e vagy nem azt, hogy te tudod felépíteni ezt az üzletet, attól függ, hogy te hány nemet tudsz elviselni, hány nemet tudsz te elfogadni, hogy ne bátortalanítson el, és hogy ne álljál meg a munkával. Tulajdonképpen én 19 évet csinálom a multilevel marketinget, és ismerek rengeteg nagyon tehetséges embert, aki nem volt sikeres azért, mert egyszerűen valamikor megállt, vagy valamilyen lépést nem csinált azokból, ami kell. Például én nagyon sokszor elmondtam, most nézem, itt vannak ki alaplépések, nincsen, de jó, én nagyon sokszor elmondtam, hogy a te sikered attól függ, hogy tudod-e, hogy hiszél magadba, hogy hiszél abba, hogy te ezt az üzletet fel tudod építeni. Hiszed-e azt, hogy az ember, akinek mostan te kínálod ezt az üzletet, és ő azt mondja, hát én nem tudom, nincs nekem időm, én ezt nem tudom csinálni így, mint én, és stb. Szóval, hogyha te hiszed azt, hogy ő tudja csinálni, hogyha hiszed azt, hogy a mi rendszerünk a franchising rendszerrel működik, és meg lehet tanulni mindent, ami kell, és ameddig nem tanulod még, amit kell, addig pedig a feladatod csak, hogy hozzad be az embereket a webkonferenciákra, a képzésekre, a bemutatókra, az instruktorodon megszervezett pár otthoni bemutatót, hogy a te ismerőseidnek ő mondja el az üzleti lehetőségét. Szóval, ha megérted, hogy tulajdonképpen ez egy olyan rendszer, ahol független attól, hogy te most nem tudod csinálni, és nem tudod csinálni, független attól, hogy te csak sikeres tudsz lenni ebbe az üzletbe. Szóval, ha ezt hiszed, ha lelkes vagy ez miatt, ha látod a kiutat a mókuskerékből neked, hogyha látod, hogy megoldod a problémákat, anyagi problémákat, a nem fizetett ki csekkeket, még elmaradt adósságokat, még stb. Ha te hiszed, hogy ebben tudod megcsinálni, mert a multilevel marketing egy óriási, fantasztikus üzlet, ami mindenkinek ad lehetőségét, hogy sikeres legyen. Ha ezt te hiszed, és lelkes vagy, és így mondod el az embereknek, akkor jó eredmények lesznek, és hogyha egy kicsit nem hiszél magadban, egy kicsit félsz, egy kicsit nem vagy biztos, hogy te ezt meg tudod csinálni, vagy nem, akkor az eredmény ugyanazokat a szövegeket, hogyha elmondod, ugyanazt a bemutatót, hogyha elmondod, nem úgy fog átjönni. És az miatt sokkal korábban, mint kell, meg fogsz állni, és nem fogsz próbálkozni tovább üzleti ajánlatokat adni, és motiválni az embereket. Szóval ez a lényeg, és akkor az emberek például vannak itt emberek, akik újra akarnak kiindulni vezetők, és megcsinálnak 10-15 bemutatót, és nem csatlakozik senkibe, és ő azt mondja, hát figyelj, de nem, elegem van, már demotivált vagyok teljesen. És közben én pedig az előadásaimban magyaráztam az embereknek, hogy ha egy ideig nem csináltad, nem építetted az új szélességeket, az új frontokat, akkor ne várd, hogy rögtön fog elindulni neked az üzlet. Ne várd, én többször az életemben kellett, hogy beindítsam az új frontokat. És egy-két hét kellett legalább, hogy bemenjek abba
abba a ritmusba. Legalább 10-15-20 bemutatót meg kell csinálnom, és hogy beérjek a ritmusba. És akkor nem az történik, hogy mostan 20 bemutató után, most minden bemutató majdnem toborzok, hanem a harmadik, negyedik hétben, amikor újra beindultam, és kicsit jobban indul, és a második hónapban csak indul teljes erővel, hogy működjön az üzletem, és akkor kell kezdek új frontokat nagy mennyiségbe hozni be. Ez így működik. Figyeljetek, én ezt nem tartom ki, ez a mi franchising rendszerünknek egy fontos része. Ez egy tény. És én ezért már túl vagyok. Én annyi sikeres emberrel beszéltem eddig, és ugyanezt hallottam. És a másik dolog, figyeljetek, ne felejtsétek el, hogy nekem egy nagy hálózatom van. Én ezt saját szemeimmel láttam, konkrét embereket, ismertem, hogy ki, milyen múltja volt, milyen tehetsége van, milyen családi helyzete van, mindent tudok róluk, és láttam embereket, akik nem csinálták még, és láttam embereket, akik megcsinálták, amit megbeszéltük, amit kellett megcsinálni, és talpra álltak, és tovább fejlesztették az üzletet. Szóval ez, amiről beszélek, ez a franchise-nek egy rendszeres. Ha mit tudom én, 10-15 bemutató után valaki elbátortalanodik, és elveszíti a hittét, hogy ő ezt meg tudja csinálni, és ő már ismeri ezt az üzletet, akkor mit gondoljátok, mit gondolt ő a jelöltekről, amikor beszélt velük, és volt közöttük negatív is, meg nem negatív, meg nyugdíjas is, meg egyetemista is, meg minden, szóval az emberek, akiknek nehezebb lehet dolgozni, mint neki, hogyha ő pont mostan a legproduktívabb életi években van. És akkor a végén azt mondja, látod, hogy nekem nem megy. És én megkezdem, figyelj, látod, hogy el vagy bátortalanítva? Hogyha te mostan 15-20 bemutató után, és tárgyalás után el vagy bátortalanítva, neked nem is volt még a hit. Az előző 15-20 bemutatóban neked nem volt a hit benned, hogy ezt így kell és így kell csinálni. És hogyha hit nélkül csináltad, nem is csodálom, hogy nem volt siker. Ha ugyanazok az emberekkel én megcsináltam volna a bemutatókat és a tárgyalásokat, és én közben nekem van hitem, én ezt megcsináltam többször, én nagyon sok embert behoztam és kiképeztem erre az üzletre, és bennem biztos van hit. De hogyha úgy csináltam volna, mint te, szóval, hogyha azok az emberekkel beszéltem volna én, akkor nem biztos, hogy sokkal többet hoztam volna be. De mivel neked nem volt hit, akkor miért csodálkozol? Szóval a hit az valami, ami a cselekvés előtt jön, ami a bemutatók előtt neked kell elrendezni magaddal. Szóval ezt értsétek még, ez nem arról szól, a hit, az nem arról szól, hogy én már megcsináltam, és most tudom, hogy meg tudom csinálni. Nem. A hit arról szól, hogy még nem csináltam még, például, ha valaki újraindítsa a munkatársak közül, aki már csinálta építette egy-két évig ezt az ötlet, és abba hagyta, és most azt mondja, figyelj, csak nincs más megoldásom, és indulok még egyszer. A még egyszer indulás nem egyforma, mint az első indulás, az biztosak legyetek, mert nem egyforma, mert az elején voltak teljesen lelkes voltál, semmi rosszat nem tudtál, semmi sérelmed nem volt ebben az üzlettel kapcsolatosan. Egyetlen egy ember, egy ismerősöd még nem volt veled ebbe az üzletbe behozva, szóval az ismerősökkel kezdesz dolgozni az elején, stb. Szóval a második dolog az mindig nehezebb, második indulás mindig nehezebb, mint az első indulás. Oké? És hogyha te most ebbe vagy, akkor most megint abba vagyunk, hogy ezt a hittet neked elő kell teremteni. Szóval még nem csináltad ezt az életedet, hogy még egyszer indultál, és benned még nincsen hit azért, mert már megcsináltál. Hanem a te hitedet fel kell, hogy építsed, még hogyha nem is csináltad meg. Mert figyeljetek, a vállalkozás ez egy olyan dolog, szóval a vállalkozás működik a világon, a törvények vannak, vállalkozói törvények, sikertörvények vannak és elvek, de az, hogy te tudsz a vállalkozásban, multilevel marketingben, ebben a cégben sikeres lenni, ez neked nem tény. Az, hogy az emberek általában tudnak, az tény. Az, hogy hasonló emberek neked tudnak, az tény. De az, hogy te tudsz, az nem tény. Oké? Az még nem történt. Szóval azért, hogy történjen, neked előtt kell, hogy legyen hit, hogy te ezt meg tudod csinálni.
És figyeljetek, azért vannak ezek a szemináriumok, azért vannak az anyagok, azért mondjuk el a példákat, azért mondjuk el az életünk történetét, a sikeres emberek elmondják, hogy mit csináltak, hogy csinálták, stb. Mivel foglalkoztak, hány évesek, milyen volt az út odáig, hogyha már sikert elértek, stb. Azért mondjuk ezt el sokszor, mert akkor valaki összekapcsolódik az ember, valaki összehozza azt a helyzetet a saját helyzetével, összehasonlítsa. Lehet, hogy azt gondolja, figyelj, én tehetségesebb vagyok, mint ez az ember, nő, aki ott van kint és mondja, és én meg fogom csinálni. Lehet, hogy azt mondja, hogy figyelj, én ugyanolyan vagyok, mint ez a nő, vagy férfi, vagy valaki, aki most ott kint volt. Hát ha ő meg tudta csinálni, én is meg tudom csinálni. Valaki lehet, hogy nem talál pont olyan példát, de meglát 1, 2, 3, 4, 10 embert, aki mindenki különbözik, és akkor azt mondja, én is különbözök tőlük, de hát figyelj, mindenkinek neki sikerült, hát nekem is sikerülni fog. És akkor épül ez a hit, akkor épül az emberekbe ez a hit, és ez a hit segít, hogy aztán megcsináld, hogy felépítsd az üzletet, hogy sikeresek legyenek a tárgyalások. Szóval először jön a hit, aztán jön az eredmény. És hogyha neked nem volt hited, és dolgoztál, és bemutatókat tartottál, és nem volt eredmény, ne csodálkozzál, mert én előre mondtam, hogy nem lesz eredmény. Kicsi az esély. Kicsi az esély. Közben figyeljetek, hit nélkül, és én megint mondok nektek valamit. Hit nélkül is, hogyha valaki megcsinál 100 bemutatót, muszájnak, hogy jöjjenek eredmények. Csak hogyha valamit nagyon elszúrtok a tárgyalásokon, hogyha valamiért nagyon kellemetlen személyiség vagytok, és valamilyen nagyon félre szoktatok mondani, akkor nincsen eredmény a 100 beszélgetésből. De az emberek azért nem sikeresek a multilevel marketingbe, mert nem dolgoznak, nem csinálják meg a 100-200 bemutatót. Én megcsináltam a direkt értékesítésben több mint 1000 bemutatót személyesen. Én a tárgyalásokat nem is számolhatom most már. Figyeljetek, én biztosan több 1000 bemutatót tartottam. Figyeljetek, én évente átlagosan biztosan 200-300 bemutatót tartottam, és átlagosan valamikor voltak évek, amikor még többet is megtartottam, de 200-300 átlag az 10 év előtt az 2-3 ezer, 20 év előtt az 4-5-6 ezer bemutatót tartottam biztosan ez az idő alatt. Biztosan több 10 000 konzultációt csináltam, mert sokkal több konzultációt csinálok, hogy naponta párat megcsinálok mindig folyamatosan a munkatársakkal, szóval rengeteget beszélgettem az emberekkel, rengeteget dolgoztam, rengeteget tanítottam, motiváltam őket, én is tanultam, fejlődtem, de figyeljetek, az a hit 19 év előtt, amikor bejöttem az üzletbe, az a hit miatt maradtam bent, mert tudtam, hogy nem tudom ezt csinálni, ezt az üzletet. És egy év után annyira megtanultam a multilevel marketinget, hogy akkor már tudatosan volt bennem a hit, hogy én fel tudom építeni az életemet és a vállalkozásomat a multilevel marketingbe. Szóval, és azután, amikor ez a hit bennem megvolt, akkor az 5 éves tervemet 4 év alatt megcsináltam, és nagyon nehéz körülményekben Szerbiába én eljutottam odáig, amit az emberek hívnak anyagi függetlenség, vagyis az, hogy nekem van, hogy már volt több autóm, lakásom, mit tudom én, 2-3 millió forint havi jövedelem, még stb. Ezt elértem 5 év alatt, és lehet elérni. Oké? Szóval ez a hit, erről beszélünk. Na mostan még egy mondatot befejezni, mert kell mennem a másik webkonferenciába, és aztán van még harmadik webkonferenciámmal meg. És szóval az a lényeg, hogy tényleg a magyaroknak van egy óriási előny, mert a MLM kultúra Magyarországon nagyon magas szinten van, de ne felejtsék el a románok se, hogy a románoknak is nagyon nagy lehetősége van, azért, mert a románoknak is nagyon magas az MLM szint, vagyis tudás, és amennyivel a magyaroknak nagyobb az MLM kultúra, mint a románoknak, mert Magyarországon indult nagyon sok cég az elejétől, és onnan indultak később Romániába az üzletek, de a romániáknak pedig van nagyobb piac. Szóval a magyaroknak az hazai piac az 10 millió ember,
a románoknak a 22 millió. Én mindig megmondom, hogy a mi piacunk az egész világ, és arra kell gondolni mindig. De sajnos legtöbb ember, azt tudjátok ti is, legtöbb ember még mindig a saját utca szinten, vagy saját városa szinten gondolkozik, és valamikor sikerül kibővíteni az ország szintre, de az, hogy a világszintre felemeljük ezt, azt nagyon nehezen fogadják el az emberek. Ez nekik túl messze. Oké? Legtöbb embernek túl messze. Úgyhogy a magyaroknak van az MLM kultúra a legmagasabb szinten, és egy komoly piac, 10 millió ember, például Szerbiában csak 2 millió van, Macedóniában csak 2 millió van, Horvátországban csak 4 millió van, Magyarországon 10 millió lakó van, a Romániában 22 millió lakó plusz 7 millió Moldávia, ahol ott is beszélnek románul, meg minden. Szóval óriási lehetőség van, és figyeljetek, most dől el, hogy ki mekkora részt a világpiacból, a világkalácsból fog elvenni magának, és azért használjuk ki ezt a lehetőségét. Úgyhogy hajrá magyarok, románok, szerbek, horvátok, akik fent van most itten a webkonferenciában. Nagyon sikeres napot kívánok mindenkinek, és szerda reggelén a tréningen itten megint leszek, és én megyek dolgozni, mert nekem minden nap vannak bemutatók, tárgyalások, képzések, minden. Szóval hajrá! Sok millió